Hogy lesz egy Sydneyben született magyar lányból brit teniszező? Ja, eléggé komplikáltnak hangzik, ugye. Igen, Sydney, Ausztráliában születtem, és már 13 éves korom óta Londonban élek a szüleimmel. Az az otthonom, de a nagyszülők meg mindenki még Magyarországon van, és anyukám, apukám magyarul beszélek, szóval azért tudok most veled beszélni. A szüleid mikor mentek el Ausztráliába? Fiatalon úgy tudom, hogy apukám azért ott volt már több mint 25 éve, anyukám is olyan 23-24 év körül szerintem. Ez nagyon érdekes, mert nagyon sok hozzád hasonló lány egy szót sem beszél magyarul. Ja, hát az apukám nagyon akarta, hogy tudjak magyarul beszélni, mindig azt mondja, ahány nyelvet tudsz, annyi embert ismersz, szóval az neki mindig nagyon fontos volt. A mai napig magyarul beszélünk, szóval nagyon örülök, hogy tudok a nagyszülők, mindenki magyarul beszélni, szóval büszke vagyok arra, hogy tudok, igen. Ők hol éltek Magyarországon? Anyukám budapesti, apukám meg Balatonfüred. És ők mivel foglalkoztak Ausztráliában, vagy akár most Angliában? Anyukám egy fogorvos, apukám meg egy szállodaigazgató. És miért mentetek el Ausztráliából Nagy-Britanniába? Miattam. A teniszem miatt én eredetileg elmentem a Sanchez Academy-be, Barcelonába, és ameddig ott voltam, a szüleim gondolták, azért Ausztrália nagyon messze van mindentől, szóval úgy gondolták, hogy elköltöznek Angliába, és így akkor közelebb lesznek hozzám, és aztán egy idő után én meg oda költöztem hozzájuk. Mennyire furcsa neked egy magyar ellenpályára lépni bárhol a világban, de főleg egy Grand Slamen? Nem nagyon furcsa, mert azért a Timit ismerem, azért játszottunk páros tavaly. Annyiból más, hogyha ő beszél, meg a csapattal beszélnek hozzá, akkor azt értem, annyi a különbség, de amúgy ugyanolyan, mint egy másik lány ellen fellépni. De ha én ezután a meccs után azt mondom, hogy egy magyar lány nyert, így is úgy is, akkor azt lehet mondani? Nyugodtan, nyugodtan a vérem magyar, de azért az otthonom az Nagy-Britannia. Idén lettél brit állampolgár, ez nagy dolog a te életedben? Igen, nagy. Hát már egy jó pár éve akarjuk ezt az állampolgárságot, az otthonom. Nagyon-nagyon szeretek, és Nagy-Britanniának játszani. Szóval, ja igen, egy nagyon pozitív dolog volt. De hogyha mostantól majd magyar szurkolóid is lesznek, azt gondolom nem fog zavarni. Nem zavar. Nem. Még azért mondjál 3 mondatot a meccsről, mert nem akármilyen mérkőzés volt. Ha jól tudom, ez volt életed első felnőtt Grand Slam megnyert meccse, ugye? Tehát még nem nyertél még Grand Slam meccset. Nem, hát ez volt a második Grand Slam az életemben, szóval ja, hát a Timi az egy nagyon-nagyon jó játékos, szóval egy nagyon nehéz meccs volt. Nagyon örülök, hogy vissza tudtam jönni 5-1-ről a második szettben, és csak nagyon boldog vagyok, hogy meg tudtam nyerni ezt a meccset. Mi jöhet még? Remélem jó dolog. De hát csak ugyanúgy dolgozni tovább, és reméljük, hogy az eredmények jönni fognak, de nekem csak fókuszálni kell azon a dolgokon, amiket tudok kontrollálni.